A nyár elejétől Weber György és Szlezák Zoltán a mindkettejükre jellemző mentalitással remek hangulatban irányítja az Újpest FC U19-es labdarúgó csapatát. A Hajdanán játékosként a lilafehéreket erősítő edzőpáros korábban felnőtt együttesekkel is együtt dolgozott. Én azt mondtam, amikor megkerestek ezzel a feladattal, és a feladatok tisztázása szóba került, hogy gyakorlatilag ez a korosztály, ez az utolsó ifi korosztály. És ugye nálunk azért a koncepció az, hogy egy kicsit fiatalabbak vagyunk majd a bajnokságban, mint az ellenfeleink, mert ugye az NB3-as csapatunk gyakorlatilag, aki a U19, mi inkább ugye 17-18, de egyébként is a protokoll szerint is így kell, de én úgy gondolom, hogy egyébként is itt már a profi futballra kell őket készíteni. Tehát gyakorlatilag azon kívül, hogy néhányan még nem mindenki felnőtt, hanem elég sok gyerekvonást vélünk még felfedezni. Azon kívül ugyanazt a munkát végeztetjük velük, meg végezzük, amit mondjuk egy felnőtt csapattal csinálnánk. Nyilván majd az egyéni képzésekben azt a plusz bele kell tenni, amit ugye a korosztályuk azért megkíván, meg úgy látjuk, hogy fejlődni kell. De csapat szinten felnőtt profi munkát végeztetünk velük, és reméljük, hogy ebben ők fejlődni fognak, és hát, hogy élvezni is fogják. Hogy a játékosok élvezni fogják az edzéseket, az már most is látszik. Az új trénerek személye mindenkit feldob a csapatban. Nagy megtisztelés ugye a csapatnak, hogy kettő ilyen legenda edző van most a csapatnál, és megmondom őszintén, nagyon jól vette fel a csapat a edző cserét, és nagyon is jól érzik a srácokat náluk. Szerintem a csapatban a hangulat azonosan nem lett annyira feszült, én eleve ilyen személyiség is vagyok, aki jobban szereti a mókát, a kacagást, de természetesen a pályán ott félre menjünk, de igen, lazább lett a hangulat, de a játékunk keményebb lett. Hallottam már a Gyuri báról, persze nem kell mutatni senkinek az ő nevét, a Zoli báit se, két fantasztikus egyéniség, különleges személyiségek, és hát elmondták a társaim is, hogy tényleg itt a kellő komolyság mellett abszolút az élvezeten van a hangsúly, és hogy ők át tudják adni azt a fajta mentalitást, azt a fajta harci szellemet, ami kell ahhoz, hogy győztesek legyen. Na figyelj, egy érintő! Ez abszolút ösztönös, mondhatnám tudatos, olyan értelme tudatos, hogy pont ma beszélgettünk erről egy fél szót, hogy ahogy belépünk ide, itt mindenkinek mosolyogni kell, mert ezt csak örömmel lehet csinálni, és jókedvel mi azt Szlezák Zolival folyamatosan. Úgy gondolom, jókedvűek vagyunk. A pályán persze megvan a kellő komolyság, sőt, az meg is lesz, de ezt mindig ötvözni kell. Szlezák Zoltán arra tért ki, hogy mennyivel szívmelengető számára egy újpesti csapatot edzeni, mint bármely más együttest. Mi itt futballoztunk, és hát nekünk ez a szívünk csücske az Újpest. Ez egy nagy megtiszteltetés, hogy most számítanak ránk. Hosszú idő után sikerült újra az utánpótlásba szerepet kapnunk. Bízom benne, hogy tudunk élni ezzel a lehetőséggel. Gyerekek ebből fognak hasznot húzni, de ahogy mondom, nekünk ez a szívünk. Utánpótlás korosztályról beszélünk, aki inkább 17 éves kisrácok, 17-18 éves. Hát most mondanám a gyerekek, de hát már nagy gyerekek, akiknek utolsó éve az utánpótlásba. Mindig már a felnőtt korosztályok jönnek, ahol majd ott kell megállni a helyüket, ami nem lesz neki könnyű. Hát ebbe próbálunk nekik majd segíteni. Nem arra megyünk, hogy most a bajnokságban a dobogon. Nyilván mérkőzéseket akarunk nyerni, de a fő feladat, hogy úgy fejlődjenek a játékosok, mint csapat szinten, mint egyénileg, hogy abból a felettünk levő korosztályok profitáljanak majd. És ez akkor nyilván, hogyha jól dolgozunk, akkor az eredményben is meg fog mutatkozni. Úgyhogy ilyen vegyes munka, nagyon élvezzük, remélem hosszú távon is így marad, mert tényleg szívünkhöz közel áll ez a feladat. Kosodát! Figyeljük, urak! Aki benn marad, csinál 10 fekvőt! Ez a bünti! 40 másodperc van! Indítsd el! A labda nem ártana! Az edzéseket rendszerint nagy átéléssel vezető Weber György egy-egy sajátos megszólalása már az első hetekben maradandó élmény nyújtott a tanítványainak.
volt egy olyan beszólása, hogy feldobta fejes fejre, és azt mondta, hogy ez nem a fejes, hanem az a strandfejes. Nagyon bíztató tényleg, hogy szikrázik a levegő a pályán. Ugyanakkor mondom, vannak ezek a kis csipkelődések, beszólások, hogy én is hagyd mondjak egyet, hogyha mit tudom én, van egy olyan helyzet, hogy el kell ívelni a labdát, vagy tisztázni kell, mint védőként szoktam, és akkor ne rúgj már, azzal játszunk, ez a klasszikus, de hát ezek nagyon jók, és feldobják a hangulatot, és tényleg motivációt is ad. Újat már ritkábban mond, már szerintem az összeset hallottam, de ahogy mondja, az még mindig lehet rajta kacagni, mert jó a gyelő, tehát de ő ilyen ember, tehát ezt szeretik, mert ő neki mindig. Tehát unatkozni mellette nem lehet, és a jó kedv van mindig, ahol ő edzősködött, vagy bármilyen társaságban vagyunk, akkor előbb-utóbb ott előjönnek azok a sztorik, amit én már hallottam százszor. De mondom, ahogy előadja, még mindig jó.